Szia! Szeretettel üdvözöllek! Ez itt a Mandragóra YouTube csatornája, és lehet egy kicsit hallatszik a hangomon, hogy picit be vagyok rekedve. Ez azért van, mert valami nagyon fontos üzenetet kell átadnom most valakinek. Azért is van ez a picit ilyen kevéssé megdizájnolt felület. Úgyhogy hát az a helyzet, hogy nem akartam most videózni, meg nem is nagyon van most így a nap folyamán arra időm, hogy sokáig beszéljek most, de valamit mindenféleképpen át kell adnom, egy üzenetet valakinek. Egyébként megmondom őszintén, azt se tudom még, hogy ez mi lesz, úgyhogy szerintem vágjunk bele, aztán meglátjuk, hogy hova lyukad ez ki. Nem nagyon csináltam még ilyesmit, de annyira hívott most ez, hogy úgy döntöttem, hogy oké, ha ennek van most itt az ideje, és ez a dolgom, akkor most ez a dolgom. Úgyhogy én is nagyon izgulok, hogy mi lesz, meg hogy kinek jön itt üzenet, és ezt itt is hagyjuk. Valaki valami nagyon nagy megmérettetés előtt áll, és biztos, hogy ezzel kapcsolatban lesz információnk. Megpróbálok ráhangolódni egy picit az energiáidra. Úgy érzem, hogy így a tanulás kapcsán jön most valami üzenet neked. Azt hallom, hogy életfeladat. Az biztos, hogy most egy olyan helyzet előtt állsz, vagy egy olyan helyzetben vagy benne. Oké, beszéljünk akkor egy kicsit erről a lapról. Szóval, hogy azt érzem, hogy egy olyan élethelyzetben vagy, ahol nagyon sok izgalom ér téged, azért, mert korábban már csináltad ezt, de nem biztos, hogy győztél. Vagy legalábbis nagyon ismerős ez a helyzet, mint hogyha ugyanazokat a köröket futnád, de most valami változott. Talán meghoztál egy döntést, és hogyha itt párkapcsolati témában vagy, akkor is ez a fajta döntés, ez annak szól, hogy tulajdonképpen saját magad mellett szól. Hogy észrevettél olyan mintákat, nem hibáztatsz már senkit. Se a külvilágot, se magadat, hanem csak egyszerűen tudod már szemlélni egy magasabb nézőpontból azt, ami veled történik. És pontosan ezért, mert már nem azonosulsz ezzel a hibával, ezért érzed, hogy most valami más. Valami nem ugyanaz, mint szokott lenni, és ez egy jó fajta izgalom. Tulajdonképpen olyan, mint a győzelem előtti pillanat, hogy már tudod, hogy győzni fogsz, de még meg kell tenni azokat a lépéseket, amik a győzelemhez vezetnek. Most nézzük, hogy hogyan alakul ez tovább, vagy mit tudhatunk még erről. Látom, hogy valaki nagyon nehezen tud aludni. Ez túl sok lenne. Szóval, hogy azt látom, hogy valaki nem jól alszik. Rémálmai is vannak olyan emberekkel kapcsolatban, akik talán régi szerelmek, régi barátok, tehát mindenféleképpen valami olyan alvászavart látok, amit az elme tart fent, és egyébként nagyon fontos lenne, hogy ha álmodsz, akkor ezeket az álmokat leírd, mert nagyon fontos jelentéstartalmuk lehet. Hogyha esetleg arról álmodsz, hogy
hogy akár egy középkorban vagy egy régi kor jelmezeiben vagy, akkor azt veheted egy kis betekintésnek. Egy ilyen, nem nagyon szeretem az előző élet szót használni, vagy így szavakat, de veheted úgy, hogy már jártál ott, és ezekkel az álmokkal mindenféleképpen foglalkozni kellene. Hogyha nincsenek álmaid, vagy nem is nagyon tudsz aludni, akkor viszont arra érdemes odafigyelni, hogy picit komolyan veszed most az életet, amit én megértek, hiszen nagyon rémisztő tud lenni az életnek a komolysága, főleg, hogyha válságban vagyunk, vagy valami olyan helyzet előtt, megmérettetés előtt, ami nekünk nagyon-nagyon fontos. És azt is látom, hogy már sokszor nem sikerült, és aggódsz, hogy most sem fog, vagy hogy most is valami nem úgy lesz, ahogy szeretnéd. De kérlek, tudd azt, hogy te teljesen más ember vagy már, mint voltál, és más döntéseket hozol, és ezáltal más kimenete is lesz a cselekménynek az életedben, gyakorlatilag minden területen arra számíthatsz, hogy ki fogsz tudni állni magadért, és most itt ezt azért is nagyon fontos, és meg is állok egy pillanatra, majd még egy lapot fogunk húzni, mert hogy ott tudsz már lenni magaddal, egy olyan részeddel, akinek egykor szüksége lett volna segítségre. Igazából gyakorlatilag jelenlétre lett volna szüksége. Valószínűleg gyerekkorból jön ez, hogy nem kaptad meg azt a figyelmet, amire szükséged lett volna. Sőt, lehet, hogy ez párkapcsolatokban is ismétlődik a mai napig, és nagyon ismerem ezt a helyet, és azt tudom neked mondani, hogy most teljesen máshogy alakul minden. Valahol tudod már, hogy mi az, amit érdemelsz, de ez még nem biztos, hogy megérkezett az idegrendszeredbe. Ezt úgy értem, hogy lassú folyamat az, míg a változás végbe tud menni a fizikai síkon. Mert lehet, hogy már tisztában vagy azzal, hogy akár generációkon keresztül öröklődött az, amiben most te vagy, viszont ennek meg kell érkeznie, nem kell, de hogy időre van szükség, mire ez a fizikai szinten manifestálódni tud. És van egy olyan jó hírem, hogy igazából neked nem nagyon kell semmit tenned. És ez amúgy is jellemző a 2025-es évre, hogy arra tanítanak minket, hogy belelassulunk a lenni állapotba. Tehát, hogy nem mindig kell tennünk valamit, hanem néha elég csak lenni. És az borzasztóan nehéz egy olyan társadalomban, ahol a produktivitás, hogy mindig csinálni valamit, egyenlő azzal, hogy értékes vagy. És pont erről szól ez a lap is, hogy nincs most szükség arra, hogy újabb terheket vegyél magadba. Tehát a fizikai cselekvés, vagy egyáltalán bármilyen cselekvésre nincsen szükség. Ez egy nagyon lassú folyamat, amiben benne vagy, mármint, hogy úgy lassú folyamat. Most mutatnak nekem egy hasonlatot, hogy amikor például baleset ér minket, akkor a testünk az képes ugye nagyon, nagyon sérülékeny, és akár darabokra hullani. És az ugyanígy van akkor is, mikor egy trauma ér bennünket, és itt téged ért. Tehát, hogy
Egy olyan akár transzgenerációs traumáról, vagy örökségről van szó, tehát a felmenőid között lehet, hogy volt egy olyan trauma, aminek az energetikai lenyomatát őrzi a te idegrendszered is, vagy pedig a te mostani életedben volt egy trauma. Általában ez így mindkettő szokott lenni, tehát hogy is. Tehát, hogy szeretünk úgy hűséget, vagy hűségesek lenni a felmenőinkhez, hogy ugye átvállaljuk ezt a csomagot, amit ők mondjuk nem tudtak energetikailag továbbvinni, és mi az mostani életünkben is akár traumaként bevállalunk. Szóval lehet ez bármilyen trauma, ami ért téged. Most hirtelen elvesztettem a fonalat, hogy honnan indultam. Na megvan, igen, szóval, hogy bármilyen trauma ért téged, az teljesen természetes, hogy ez az idegrendszeredbe, főleg fizikai szinten tárolódik a testünkbe. És ilyenkor, amikor trauma ér minket, akkor fizikailag nem tudunk szétszakadni. Van, amikor sajnos ez is bekövetkezik, de hogy amikor nem tud ez megtörténni, mert mondjuk tegyük fel, van egy olyan helyzet, hogy mondjuk egy példát, hogy anyu és apu azt várja el tőlünk, hogy folyton azt csináljuk, amit ők mondanak. Viszont mi csak velük szeretnénk lenni, ülni a kanapén, és mondjuk beszélgetni. És ebben a helyzetben a fizikai testünk nem tud ketté szakadni, hogy az egyik részünk az legyen anyuval, a másik pedig mondjuk csinálja azt, amit ő mond, és tehát nem tud az egyik részünk produktív lenni, a másik pedig nem, hanem a tudatunk működik így ebben az esetben úgy, hogy részekre szakad. És ebben a helyzetben ezt ugyanúgy képzeld el, mint ahogy az elején mondtam egy balesetnél, hogy rengeteg ilyen aspektusunk lehet, vagy nevezzük belső kicsinek, akik tehát olyan kis tudat részecskék, vagy részek inkább, akik arra várnak, hogy ott legyen velük valaki jelen, és észrevegye őket. És ez idő, mire ezeket a részeinket megtaláljuk, és integrálni tudjuk. És meghalljuk őket. Ez időbe telik. Ez nem megy egyik napról a másikra. Tehát nincs egy ilyen por, hogy mint mondjuk egy baleset után, hogy így megisztuk, és akkor az összes kis részünk, ami a trauma hatására, a baleset hatására szétszakadt, az majd így összeáll, és akkor minden happy, és meggyógyultunk. Tehát ilyen nincsen. És mi ugyanezt várjuk el egy lelki, vagy egy mentális gyógyulástól. Tehát, hogy ugyanazt várjuk el, hogy azonnal instant egy éjszaka alatt gyógyuljunk meg. De ez nem így működik. És te most itt vagy ebbe a folyamatba. Ugye a gyógyulás mindig spirális módon történik, ami annyit jelent, hogy nem lineáris, hogy először nagyon betegek vagyunk, vagy nagyon sebzettek, utána pedig egyszer csak meggyógyulunk, hanem ez egy folyamat. És újra, meg újra belekerülhetünk hasonló helyzetbe, viszont mindig egy kicsit jobban leszünk. És mindig egy kicsit több aspektusunkat tudjuk integrálni. És te itt vagy most valahol
ennél a folyamatnál. És én azt érzem, hogy nárcisz illatot érzek, úgyhogy valakinek a szobában nárcisza van. Egyébként tök vicces, mert pont ma szeretnénk menni a párommal nárciszt szedni. Szóval, hogy ez lehet egy megerősítés valakinek, hogy jó úton vagy, és hogy jó, hogy itt vagy, és köszi. Egyébként most megragadnám az alkalmat, hogyha úgy érzed, hogy segít neked ez a vetés, akkor kérlek iratkozz fel a csatornámra, és lájkold ezt a videót, mert ezzel segítesz nekem abban, hogy hasonló videókat tudjak készíteni. Köszi! Szóval azt érzem nálad, hogy mindent nagyon jól csináltál, és teljesen természetes, hogy ebben a helyzetben még kicsit a változás régi üzemmódba rak, úgymond, tehát, hogy így visszatápózódsz, és teljesen kérlek, vedd figyelembe azt, hogy az idegrendszernek időre van szüksége, és biztonságra. Tehát kérlek, ne terheld túl magad. Vagy érzem azt, hogy nagyon, nagyon benned van a bugi, tehát, hogy nagyon csinálnád már az újat, viszont kérlek, vedd figyelembe azt, hogy vannak olyan részeid, és itt most főként a fizikai testre gondolok, meg az idegrendszerre, akinek még szüksége van arra, hogy egy picit a folyamat lassabb legyen. Tehát mi elmében nagyon, nagyon gyorsak vagyunk már, meg tök jól működik lélekben minden, vagy így főleg agyban inkább, de hogy a fizikai testnek még azért időre van szüksége. Úgyhogy kérlek, legyél nagyon türelmes, elsősorban magaddal szemben. Van még valami üzenet? Igen. Igen, azt is hallom, hogy valaki, ezt egy kicsit közelebb hozom, mert gyönyörű egyébként az alap, azt is hallom, hogy valakinek tök rémisztő az, hogy úristen, most sikerülhet, hogy itt vagyok a győzelem kapujában, és hogy megkaphatom azt az életet, amire mindig is vágytam, és hogy megértemlem én ezt, hogy van ehhez jogom? És ez egy kérlek, vedd megerősítésnek, hogy igen, úristen, van jogod hozzá, és megérdemled, és érezd kérlek azt, hogy rendben van. Tehát rendben van az, hogyha még félsz. Ez az út része. Rendben van az, hogy egy picit ilyen furcsa ez az érzés, hogy most komolyan, akkor most minden jó, és nem kell semmit tennem azért, hogy jobb legyen. Tehát, hogy így is értékes vagyok, és hogy jogom van ahhoz, hogy boldog legyek anélkül, hogy tennék valamit, és igen. Anélkül is értékes vagy, hogy bármit letennél az asztalra. Semmi köze nincs annak, hogy mit csinálsz ahhoz, hogy te milyen értékes ember vagy. Hogyha csak azt nézzük, hogy egy csöcsöm, amikor világra jön, gyakorlatilag semmire nem képes egyedül. Mégis ugyanolyan értékes. Kérlek, ez jusson eszedbe, hogy hihetetlenül értékes vagy. És tudom, hogy már ezt tudod, és hogy tudom, mert azt is látom, hogy az irány is megvan már neked, hogy milyen irányban szeretnél tovább haladni, és hogy itt vagy még ennek a kapujában, és annyira örülök, hogy ezt a vetést, ezt most megcsinálom, mert egyrészt nagyon jó érzés az energiáidban lenni, másrészt nekem is egy nagyon nagy megerősítés, hogy nagyon hasonló helyről jövök én is, úgyhogy ismerem ezt az érzést, és tudom azt, hogy mindannyian, akik
akik gyerekkorban nem kaptunk feltétel nélküli szeretetet, azoknak nagyon rémisztő tud lenni a feltétel nélküli szeretet. De tényleg megérdemled ezt, mindannyian megérdemeljük, és ami nagyon fontos, hogy ezt olyan tempóban engedd be az életedbe, hogy neked jól esik. Tehát, hogyha vannak olyan részeid még, akik nehezebben tudják ezt befogadni, azzal semmi gond nincsen. Kérlek, egy pillanatra gondolj bele abba, hogy milyen nehéz lehetett neked azokban a helyzetekben, amikor a trauma ért. Nem várhatod el magadtól, hogy hirtelen majd most mindenkiben megbízd, és beengedj mindenkit határok nélkül az életedbe. Viszont az irányod az már nagyjából körvonalazódott benned, de még mindig azt kérik a segítőid, hogy sokkal konkrétabban határozd meg, hogy mi az, ami téged boldoggá tenne. És itt most nem arra gondolok, hogy határozd meg, hogy ekkor és ekkor ide meg ide szeretnél menni, hanem például engem boldoggá tenne az, hogyha egy olyan kapcsolatban élnék, ahol feltétel nélkül szeretnek engem, és én is feltétel nélkül szeretem a másikat. És most az, hogy ez romantikus kapcsolat, család, baráti kapcsolat, az most mindegy, most csak mondtam egy példát. Képzeld el úgy ezt a helyzetet, amiben vagy, mint hogyha lenne egy vásznad, ha festő vagy, akkor ezt is veheted egy jelnek. Szóval, hogy lenne egy vásznad, és arra megpróbálnál lefesteni valamit, ami mondjuk egy érzés benned, hogy mire van szükségem. És mondjuk tegyük fel, azt érzed, hogy rózsaszínt használnál, meg zöldet használnál, meg sárgát, és akkor a végén megszületik egy gyönyörű festmény, és azt mondod, hogy igen, ez az az érzés. És erre van szükségem. Tehát mindenféleképpen az érzés az, amire felhívják a figyelmet a segítőit, hogy azzal tudod fixálni, úgymond a manifestációs folyamatot, hogy mindenféleképpen győzni fogsz. Tehát ez az egész vetés igazából azt az üzenetet hordozza főként, hogy egy hatalmas győzelem előtt állsz, és minden jogod megvan ahhoz, hogy kiélvezd minden egyes pillanatát, és kérlek, ünnepeld is meg ezt. Úgy, ahogy neked kellemes. És most újra alkotod gyakorlatilag az életedet. Tehát egy olyan fantasztikus időszak előtt állsz, ahol eldöntheted azt, hogy neked mire van szükséged, mit szeretnél. Szia! Bocsánat, véletlenül leállítottam a felvételt. Igen, kicsit még ez a technikai rész az nehezen megy, de igyekszem. Szóval annyit mondtam, hogy közben kevertem itt még a kártyákat, és megjelent 6 olyan lap, amire szükségünk van. Vagy a műzenet lesz neked. Fényébredése, az elektroszmog, tedd meg az első lépést, lazíts, játsz, figyelj a torokcsakrádra, és figyelj a szívcsakrádra. Azért is jelent meg a torokcsakra, mert ő az összekötő a fent és a lent között, a kigondolt és a megvalósított, az érzelmi, fizikaiség között, az égi és a fizikaiség között. Szóval a torokcsakra mindig egy összekötő, illetve
Ez a híd mások és mi közöttünk is, tehát, hogy így kommunikálunk, így adjuk a szükségleteinket ki magunkból. És nagyon fontos az, hogy figyelj arra kérlek, hogy ha úgy érzed, hogy nem azt mondod, amit érzel, akkor azzal gyengíted magadat. És itt a szív és torokcsakra közötti híd, az igazából a sebezhetőség. Nagyon fontos most az, hogy megengedd magadnak azt, hogy sebezhetőséget mutass, viszont felkiáltójel, ezt csak biztonságos környezetben lehet megtenni. Érzem azt, hogy sokan rájöttetek, hogy nem abban vagytok, amire szükségetek van, vagy amit szeretnétek, hogy nem ez a dolgotok, és ebben a környezetben nem tudtok sebezhetőként, tehát sebezhetőséget mutatni, nem tudtok sebezhető állapotban lenni, mert nem bíztok meg a környezetben. És ez nem véletlen. A megfelelő helyen, a megfelelő emberekkel ez meg tud történni. És valahol itt vagytok a kettő között, tehát már tudjátok, hogy nem jó nektek az a hely, ahol vagytok, viszont már mennétek tovább, az irány jön, és látjátok, hogy mit szeretnétek, de még szükségetek van időre. Az égiek egyébként azt mondják, hogy nagyon-nagyon jót tudna nektek most tenni a játék, tehát az öröm. És itt fel is tennék egy kérdést, hogy mi az, ami igazán lázba hoz titeket, mi az a tevékenység, amitől azt érzitek, hogy úristen, elrepült az idő, és mennyire szeretem ezt. Nálam például az egyik ilyen az ásványozás, hogy én nagyon szeretek az ásványaimmal lenni. Van még egy ilyen, az a természetben való séta, vagy fotózás. És erre lenne szükség ahhoz, hogy erősítsétek magatokban azt, hogy igen, én megérdemlem ezt az örömöt. És ebből akarok még többet. És ha ebben az állapotban vagytok, akkor ebből fogtok még többet vonzani. Azt üzenitek az univerzumnak, hogy erre van szükségem. Én nagyon-nagyon sok sikert szeretnék kívánni ehhez a folyamathoz, és ha úgy érzed, hogy szeretnél egy picit bővebben ezzel kapcsolatban hallani, vagy úgy érzed, hogy nagyon rezonált ez a vetés, akkor keresd meg nyugodtan egyéniben, és specifikusan rád nézve meg tudjuk nézni azt, például, hogy mik lehetnek azok a pontok, ahol te konkrétan be tudsz csatlakozni így az öröm forrásaidba. Tehát, hogy mik lehetnek ezek a tevékenységek, amivel tudsz igazán örömet szerezni magadnak, ha esetleg ezek így neked magadtól nem jönnének. Illetve, hogy ami még nagyon fontos, és hogy talán ettől is fontosabb, hogy hogyan állsz te az útjában még ennek a folyamatnak. Tehát, hogy mi az hol van az az aspektusod, aki még esetleg ettől fél, és hogy vele egy picit meg tudunk ismerkedni. Úgyhogy, ha azt érzed, hogy szükséged lenne egy kis segítségre, akkor nyugodtan keresd meg. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltál, és kérlek, hogyha még nem tetted meg, akkor iratkozz fel a csatornámra, és egyre több ilyen videót fogok feltölteni. Úgyhogy nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltál. Szia!